Danny. I'm Lynn. And I'm Ulf, and you're watching Star Rock. Hello. A világ minden tájáról újságírókat hívtatok ide Göteborgba, a szülővárosotokba. Promóciós napokat általában Londonban vagy Amerikában szoktak tartani. Van valami különleges jelentőség, hogy ti pont Göteborgot választottátok? Igen, itt élünk. Ez az egyetlen oka? Az az igazi oka, hogy ezek a promóciós napok itt Göteborgban összesen 1 hétig tartanak, amit másképp csak sok utazással tudtunk volna megoldani. Így pedig utána hazamehetünk. Ezen kívül pedig a lemez megjelenése előtt bemutatjuk a sajtónak is az új anyagot. Jonas azt szokta mondani, hogy ez olyan, mintha 3 ikreket szülnénk. Ezt csak azért mondhatta, mert egy férfi. De az biztos, hogy egy lemez megjelenése hasonló nagy hűhóval jár. Ezzel egy időben a szomszédszobában készülnek a lemezborító fényképeik. Jól mondom, hogy boríték, vagy borító? Szóval egyszerre több mindent végzünk. Most vitatjuk meg például az új videónkat is. Szóval mindent csinálunk, amit utazás közben képtelenek volnánk elvégezni. Mi is csak most láttuk a Lucky Love című számunk új videóklipjét, vagy legalábbis annak a tervezetét. Ti már láttátok? Igen, 1 órával ezelőtt. És én nem nézhetem meg? Nem tudom, talán megnézheted. Nem vagyok benne biztos, hogy még itt van. Ezen kívül szerintem jó ötlet, hogy az újságírók megismerhetik Göteborgot. Hiszen itt nőttünk fel, itt készültek a dalaink. Fontosnak tartjuk, hogy tudják, hogy mi miből táplálkoztunk. Göteborgot sokszor az Észak-Liverpooljának is hívják. Milyen hasonlóságok vannak a két város között? Munkásvárosok. A munkásosztály. És a kikötő? Igen, itt van Skandinávia legnagyobb kikötője. Megmondom őszintén, a munkásosztály és a kikötő mellett én a Beatlesre asszociáltam inkább. A zenei élet is hasonló? Rengeteg rockzenekar játszik itt. Nagyon nagy rock élet folyik. Nem tudom, szereted-e a rockzenét? Hogyne? Itt tényleg jók vannak. Ezek szerint az új svéd tehetségek inkább Göteborgból jönnek, és nem mondjuk Stockholmból? Nagyon sok tehetséges ember Stockholmból jön, de ez azért van, mert mindenki, aki el szeretne érni valamit, Stockholmba költözik. Úgy szoktuk mondani, hogy Stockholmban már túl sok a vérfertőzés, mert mindenki mindenkivel dolgozik, és mindenki nagyon nemzetközi szeretne lenni. Ezért az amerikai és angol zenekarokat másolják. Ez Stockholm rossz oldala. De ettől függetlenül sok tehetség, sok jó zenész, jó stúdiók és producerek vannak ott. Mondhatod, sokan az amerikai és angol zenekarokat másolják. Szerinted ez egy hiba? Igen. Igen, az a vicces az egészben, hogy amikor megjelent az első lemezünk, nagyon rossz visszajelzéseket kaptunk a svéd sajtóban. Ma viszont nemzetközileg, sőt Amerikában is ismernek bennünket. Ma már mulatságos, ha belegondolsz. Ma Svédországban viszont a szólos, Liverpooli, Manchester-féle rockzene a menő. De ha Amerikában szeretnél soul-zenével bemutatkozni, csak legyintenek rád. Ilyenből nálunk is van több mint 1000. Csak sokkal jobb. Akkor pedig miért csináljuk Svédországban? Ez olyan, mintha az amerikaiak svéd népzenét játszanának Amerikában. A svédek az biztos, hogy nem vennék meg. Akkor már inkább megveszik az eredetit. Ulf, te szakácsként dolgoztál egy hajón, Göteborg és Németország, illetve Dánia között ingáztál. Sokan azért szegődnek el egy hajóra, mert ugye meg akarják ismerni a nagyvilágot. Nálad is hasonló okok játszottak szerepet? El akartál menni Svédországból? Egy kicsit igen. Meg akartam ismerni a világot, de mindig is szerettem a tengert, és egy hajón nagyon sok emberrel megismerkedhetsz. Nálunk minden este 2500 ember jött össze. De te a konyhában dolgoztál, nem? Igen, de munka után én is felmentem a fedélzetre, a diszkóba, hogy találkozzak emberekkel. Tudod, Svédországban csak 20 éves korodtól vagy nagykorú. Így Németországban nekem sokkal nagyobb szabadságom volt. Nappal kiéltem a szabadságomat. $8 már tudtam mit kezdeni.
Eközben a Berggren család, jól mondom, Berggrenek kell ejteni? Igen. Szóval a Berggren család elkezdett zenélni, és Jenny, múltkor azt mondtad nekem, hogy Jonas teljesen őrült volt, amikor felkért téged, hogy énekelj. Még mindig az. He still is. És Malin, te hogyan reagáltál, amikor Jonas előjött azzal az ötlettel, hogy énekelj az ő zenéjére? Azt hiszem, ez egy természetes következménye volt annak, hogy a családban már mindig együtt bolondoztunk, és ezen kívül a szüleimnek is volt zenei érzéke. Templomi kórusokban énekeltek. Már gyerekkorunkban sok dalt megtanítottak nekünk, amit 5-en együtt énekeltünk. Jonas természetesen minket választott, mert kéznél voltunk. A zenekar a házunk pincéjében alakult. Igen, mi pedig fent voltunk az emeleten. De amit lent művelt, azt ti fent hallottátok. Igen, olykor hajnal 2 órakor. Jonas. De a szüleinknek tetszett. Apparently. Maybe. Eleinte gondolom, mindezt csak kedvtelésből csináltátok. Mindannyian egyetemre jártatok, de mikor jött el az a pillanat, amikor feladtátok a tanulmányaitokat? Mitől vágtatok bele ebbe az igen bizonytalan üzletbe? Éppen Dániában turnéztunk. Nem volt más választásunk, mert Dániában turnéztunk az utolsó szemeszter alatt. Főiskolai tanárnak tanultam, Jenny szintén, ő egy évvel később csatlakozott. Abban az időben egy szemeszter alatt 2-3 slágerünk volt. Éppen turnén és promóciós úton vettünk részt Dániában, és ennek eredményeképp 5 pontot szereztem a lehetséges 20-ból, ezért karácsony környékén abba hagytuk a tanulmányainkat. Én mindig elaludtam a pszichológia órákon, de mivel csak 9-en voltunk egy osztályban, ez elég feltűnő volt. Milyen tanárok lettetek volna? Főiskolai tanárok. Milyen szakon? Ifjúság és gyereknevelés. Mi tanítottuk volna az óvónőket. Tudod, és ehhez sok pszichológiát kellett tanulnunk. És angolt. Ja, igen, angolt. Én még svédet is tanultam, tehát egyszerre 2 tantárgyam volt. Semmi nem hiányzik a régi időkből? Nem gondoltok arra, hogy mi lenne ma, ha tanárként dolgoznátok? Az egy intelligens életmód, azért hiányzik egy kicsit. Nekem hiányzik a reggeli iskolabusz. Soha nem gondoltam volna, hogy valaha hiányozni fog. De amikor hajnal 2-kor felébredek Japánban, éhesen és szomjasan, és minden az itteni árak 10-szeresébe kerül, a minibárnál elgondolkozom, hogy fogyasszak-e vagy sem. Persze nagyon sok tapasztalatot szereztünk. Nagyon szép időszak volt. Ugyanakkor elszakadtunk a hétköznapi dolgoktól, azoktól, amiket megszoktál. Néha idegen ez a világ. Tehát ezeket hiányolod a leginkább? Igen. A normális dolgokat. Igen, az élet normális dolgait. Egyszer csak, amikor egy évvel ezelőtt, hogy valaha hiányozni fog. De amikor hajnal 2-kor felébredek Japánban, éhesen és szomjasan, és minden az itteni árak 10-szeresébe kerül, a minibárnál elgondolkozom, hogy fogyasszak-e vagy sem. Persze nagyon sok tapasztalatot szereztünk. Nagyon szép időszak volt. Ugyanakkor elszakadtunk a hétköznapi dolgoktól, azoktól, amiket megszoktál. Néha idegen ez a világ. Tehát ezeket hiányolod a leginkább? Igen. A normális dolgokat. Igen, az élet normális dolgait. Egyszer csak, amikor egy évvel ezelőtt promóciós körútra indultunk, rájöttem, hogy már nem élvezem az élet kis szépségeit. Nem ülhettem be egy kávézóba, mert azt néztem, hogy kinéz engem. Egy évenbe került, hogy újra le tudjak ülni egy csésze kávé mellé, anélkül, hogy az Ace of Base-es Jenny lennék.
Csak az a Jenny, aki valójában vagyok. Van olyan ország, ahol ez a Jenny lehetsz? Nincs, csak egy város van ilyen, és ez Göteborg. Jonast már régebről ismertem. Már korábban is együtt dolgoztunk. Még mielőtt megalakult volna a zenekar? Igen, még az Ace of Base előtt. Hogy milyen emlékeim vannak? Hát ez jó kérdés. A lányokat nem ismertem túl jól. Ezt a kérdést még soha nem tették fel nekem. Meg vagyok lepődve. Ezt a kérdést még nem hallottam. Mondjátok, nem mennétek ki egy kicsit? A két lány nem beszél túl sokat annak idején. Egy idő után már mindenki ismert benneteket Skandináviában, de ennél talán fontosabb volt kijutni Skandináviából Európa többi részébe, és onnan aztán tovább. Ez hogyan sikerült nektek? Egy német lemezkiadó felvette a tárgyalásokat a dán lemezkiadónkkal, és kaptunk egy szerződést. Igaz, hogy kaptunk egy szerződést, de igazán az MTV emberei segítettek nekünk. Az MTV karolt fel bennünket. Tulajdonképpen már akkor, amikor még csak Dániában ismertek. Ők játszották a számainkat. Ez persze már elég régen volt. Utána csend volt körülöttünk, és csak ezután jelent meg a lemezünk Németországban. Ez adta meg a nagy lökést, mert majdnem egy éven keresztül mindenhol hallhatók voltunk Európában. Ez sokat segített. Főleg Németországban, Ausztriában és Svájcban, egy kis idő elteltével pedig Angliában is. Szóval mindenhol Európában. De egy európai zenekarnak biztos Amerika a legkeményebb dió. Csak az a baj, hogy az amerikaiakat nem nagyon érdekli az európai zene. Mert nem értik. Számukra ez egy homályos zene, nagyon idegen. Miért nem rappelnek többet? Miért nem csinálják másképp? Szerinted ti mitől váltatok vonzóvá az amerikai piacon? Pont azért, amiért a svéd kritikusok azt mondták, hogy a mi zenénk nem elég nemzetközi. De mi nagyon újak voltunk számukra. Az amerikai rádiók nem játszanak olyan sok gyors számot. Mi pedig nagyon gyorsak voltunk. Tényleg? Mert itt Európában inkább lassúak vagytok. Igen, Európában ez a középtempó, de Amerikában ez már gyors. Ezért aztán óriási slágerek lettek a számainkból az ottani rádiókban, és persze a diszkóban is. Én úgy gondolom, hogy kitártuk a kapukat az európai popzene előtt. Amerikában a Happy Nation című lemezetek a Sign címet kapta, ugye? Igen. Ezek szerint az amerikaiaknak más ízlésük van? Muszáj volt alkalmazkodni az amerikai ízléshez? Igen, egy kicsit, de nem túl sokat. Felvettünk még néhány számot. Szerintem teljesen nyilvánvaló bizonyos módon alkalmazkodsz egy olyan piachoz, amelyről semmit nem tudsz. Mi semmit nem tudtunk az amerikai piacról, csak arra lettünk figyelmesek, hogy mindent meg akartak változtatni. Mit akartak megváltoztatni? Teljesen át akarták keverni az anyagot. A külsőnket, A külsőnket, a keverést, a producereket, a videókat. a szövegeket. Tehát mindent. Igen, de nem kötöttünk kompromisszumot. Inkább csináltunk néhány újabb számot. De a többi a saját koncepciók szerint történt. Szóval azt mondtátok, hogy rendben, írunk 3 új számot, de a többi olyan marad, amilyen volt. Igen, elfogadták az All That She Want című dalt, miután látták az igen alacsony költségvetési videóját. Ez nem igaz. Engem és Jennyt újra kisminkeltek. Képről képre. Utólag? Igen, új sminket kaptunk. Lehet, hogy ez is hozzátartozott a sikerkoncepcióhoz. De naív dolog azt gondolni, hogy be lehet törni egy olyan piacra, amelyről semmit sem tudsz. Persze részükről is naív volt, ezért kötöttünk kompromisszumot. Szerintem a legjobb recept szerint dolgoztunk. Múltkor, amikor a hangzásatokról beszéltünk, akkor előjöttek a komputerek és a szintetizátorok és az ének. Jonas, úgy tudom, hogy te gitáron komponálsz. Igen, mint Vince Clark. Vince Clark az Erasure-ből. Igen.
Akkor meg miért nem rakod el a kompjútereket és használsz helyettük igazi dobot és igazi gitárokat? Hiszen a ti dalaitok elég erősek ahhoz, hogy megállják ezt a próbát. Hallottad a Lucky Lube akusztikus verzióját? Igen, és nagyon tetszett. Köszönöm. Azért csináltunk egy ilyen verziót is, mert a dalokat a legtöbb esetben gitáron írjuk. Mi persze tudtuk, hogy gitáron is megszólalnak, csak a közönségnek is meg akartuk mutatni, hogy valóban így van. Érdekes, amikor másokkal a kompjúterekről beszélgetek, mert sokan azt hiszik, hogy a kompjúter csinálja a zenét. A kompjúter olyan buta, mint egy írógép. Kérd meg az írógépedet, hogy írjon neked egy jó novellát. Hidd el, hogy képtelen rá. A kompjúter olyan buta, mint egy írógép. Kérd meg az írógépedet, hogy írjon neked egy jó novellát. Hidd el, hogy képtelen rá. Persze, nagyon jó eszköz, mert képes például hangokat tárolni. A kompjúter olyan buta, mint egy írógép. Tudni kell használni. Mindent magadnak kell csinálni. Ezen kívül sok hangszert helyettesíthetsz vele. De vegyük a gitárt, a basszusgitárt és a dobot. Ezeket használják általában. Mi bizonyos számokban 20 különböző hangszert használunk. A vonósoktól a különféle dobokig. Van, amikor 20 sávon különböző dobhangokat tárolunk. Így sokkal több lehetőséged van. Lehet, hogy nem használod fel, de benne van a programban. És akkor később még mindig előveheted, hogyha szükséges. Ez igaz, de az akusztikus kísérlet szerintem megérte. Mert összehasonlítottam mind a két verziót. És melyik tetszik jobban? Hát őszintén szólva, én nagyon szeretem a gitárokat, szóval nem a megfelelő embert kérdezed. Lesz még egy reggae verzió is, miután megjelent az eredeti. Szerintem az is elég jó lesz. Legutóbb Berlinben az MTV Európai Díjkiosztó ünnepségén beszélgettünk, amikor is életetekben először játszottatok teljesen élőben egy élőzenekarral. Ez milyen élmény volt? Fantasztikus. Számomra ez volt életem egyik legszebb élménye. Már nem tudom, mennyi ember előtt játszottunk, de összesen úgy 300 millió ember láthatta a képernyőn. És az, hogy ott állhattam a Brandenburgi kapu előtt, ez egyszerűen fantasztikus volt. Az új lemezen hallottam némi egzotikus behatást is, ugyanis a Strange Ways című számban bizonyos közel-keleti hangzást véltem felfedezni. Igen, azt én követtem el. Elmentünk Izraelbe, és egy minaretben találkoztunk egy arab férfivel, aki valahogy így énekel. Ez az esti ima csodálatos volt. A hangszórókon keresztül egész Jeruzsálemben hallható volt. Mi akkor éppen nem túl messze tartózkodtunk a síratófaltól. És amikor megpillantottuk a falat, akkor megszólalt ez a hang. Varázslatos éjszaka volt. Csodálatos. És hogyan tudtad megjegyezni a dallamot? Nem tudtam pontosan megjegyezni, de nagyon megtetszett ez az ének. Teljesen elbűvölt, de egyszer csak elszállt, ezért fel akartam idézni, amit ott hallottam. De ez nem pontosan az. A sokkal szebb volt, én csak megpróbálkoztam vele. Szeretem azt a fajta énekstílust. Felröppentek olyan pletykák, miszerint már ki nem állhatjátok egymást, hogy már nem beszéltek egymással, és feloszlik a zenekar. Úgy nézzünk ki. Nem, de azért meg akartam kérdezni, mert a pletykáknak mindig van egy igaz alapjuk. Igen, szerintem ez azért lehetett, mert Lynn és én egyszer egy norvég interjúban viccelődtünk egymással. Azt mondtam, hogy mindig hegyezzük a könyökünket, hogy ellökjük egymást a tükör elől, amikor egy szállodaszobában lakunk. És mi van, rosszul mondtam? Szóval csak viccnek szántuk, de valaki Németországban elolvasta ezt az interjút, és arra következtetett, hogy már nem vagyunk barátok. Erre valaki más már azt írta Hollandiában, hogy utálják egymást, és nem beszélnek egymással. Pedig mi tényleg nem akartunk semmiféle pletykát, csak egy csöndesebb időszakot a lemez megjelenése előtt. Szóval semmi sem igaz az egészből.
Ez nem igaz. Semmi sem igaz. Szerintem még az is közrejátszott, hogy az új lemez előtt mindannyian saját anyagokon dolgoztunk a legkülönbözőbb helyeken. Ezért sokakban felmerült a kérdés, hogy vajon miért nem dolgoznak együtt? Pedig kimondottan hasznos volt külön stúdiókban dolgozni. Volt 2 fő stúdiónk, de ezen kívül még 2 másik, szóval összesen 4. Így sokkal kellemesebb volt. Igen, kellemesebb és hasznosabb. Mégis mindenki csodálkozott, hogy miért nem dolgozunk együtt. Vajon miért? Jonas Stockholmban van, Ulf pedig Göteborgban. Ellenségek lettek. Hirtelen velünk foglalkoztak a svéd címlapok. Nem beszélnek egymással, nem dolgoznak együtt. Létezik még egyáltalán az Ace of Base. Nekünk és a sajtónak is nagyon nagy a felelőssége, hogy ők mit írnak és hogy mi mit mondunk. És akkor még egy szót, ne haragudj. Szóval szerintem nem volt fair, hogy ezt terjesztették rólunk, mert mi nagyon jól kijövünk egymással. És jobban élvezzük azt, amit elértünk, mint azok a zenekarok, akik ugyanolyan szinten vannak, mint mi. Biztos.